Köszöntöm a kedves nézőket! Dr. Albert Krüger pszichológus vagyok. A mai előadásban a forgalomban résztvevők közül a motorkerékpárosok közlekedési szokásait boncolgatjuk. Itt rögtön az elején egy megállapítást kell tegyek. A motoros a társadalom teljes jogú tagja. Még akkor is, ha az autósok és a gyalogosok erről más gondolnak. Tehát a forgalomban teljes jogú résztvevőként kell kezelni őket, és bár vonatkoznak rájuk a kressz szabályai, teljesen irreális tőlük annak betartását elvárni. Lássuk egy példát miért is. A motoros a zuhogó esőben áll a dugóban. Bőrigázott, elkésedve betartotta a kreszt, becsüljük meg, ő egy rendes törvénytisztelő motoros. De felmerül a kérdés, akkor vajon miért benne bárki is motorral? Ha beszartaná a kreszt ide vonatkozó szabályát, miszerint nem mehet el motorkerékpárjával az autók között, így függetlenítve magát a forgalmi dugóktól. Ugyanez a helyzet, ha a motoros egy füstölgő teherautó mögött lenne kénytelen arra szólni. Azt hiszem, nem várhatjuk el tőlük, hogy ezt tegyék. Ha valaki mégis ilyet lát, azt küldje azonnal hozzám a rendelőbe. Ha valaki mégis úgy gondolja, hogy a motoros csak várjon, akad néhány lehetősége, hogy betartassa a szabályokat. Ha ügyelünk arra, hogy a pirosnál az autónk visszapillantó tükre a mellettünk álló tükrével pontosan egy vonalban álljon, akkor elérhetjük azt, hogy a motoros pont a fejünk mellett bőgeti majd gépét. Ez különösen hasznos akkor, amikor épp telefonálunk. Ilyenkor nem ártana hallani a vonal másik végén beszélőt. Például a kollégánkat, aki éppen vállalatunkat szorongató konkurenciának stratégiáját elemzi, aminek sikeres feltérképezésével esetleg mégsem jut a dőtbe a cégünk. Tehát ha elég sok a motoros, akkor ez ellehetetleníti az üzleti kommunikációnkat, amit a csődbe jut a vállalkozásunkért, ettől még jobban fogunk haragudni a motorosokra. Logikus. Ha viszont szimpatizálunk a motorosokkal, akkor segíthetünk nekik. Például a bukócsisakjuk plexiéről lemosni a bogarakat. Ezt a kocsink szélvédő mosolyának helyes beállításával tehetjük meg. Köszönetképes a motoros szinte minden esetben az alábbi gesztussal viszonozza kedvességünket. Motoros berkekben ez a köszönet jele lehet, gondolom. Cigarettával is kínálhatjuk őket, az ablakon kidobva egy égő csikket, különösen jó ez nyári melegben, amikor egy szál pólóban robogóznak barátaink. Más, ha már elment mellettünk a motoros, akkor késő a kocsi ablakából amúgy a kressz szerint tiltott módon kilógatott kezünket hirtelen behúzni. Legyünk bátrak és hagyjuk ott. A motoros amúgy hülye lenne neki menni. Ennek ellenére egy átfogó angol tanulmány megállapította, hogy a motorosok egészségesebbek, mint autós társaik. A kollégák arra a következtetésre jutottak, hogy a motorozáskor szükségszerűen a szervezetben felhalmozódó adrenalin az, ami a motorosok immunrendszerét ellenállóbbá teszi. Tehát ha szeretik a motorosokat, és azt akarják, hogy sokáig éljenek egészségben, ijesztgessék őket. Van viszont egy bökkenő. Ha egy autó 8 másodperc alatt gyorsul 0-ról 100-as tempóra, az már jónak számít. Ezzel szemben egy korszerű sportmotor ugyanennyi idő alatt akár 200 fölé is gyorsulhat. Más módszert kell kitalálnunk a kergetőzés helyett. Remek lehetőség például egy alsóbbrendű útról való kikanyarodás. Álljunk meg a kereszteződésben és várjunk. Amikor a motoros közelít, tegyünk úgy, mintha látnánk őt és nem mozduljunk. Persze kinyomott kuplunggal várjuk a megfelelő pillanatot. A motorok féktávolsága általában hosszabb, mint az autóké. Ez érthető sokkal kisebb a felület, ahol érintkezik az úttal. Továbbá a magyar utak többnyire koszosak és hepehupásak, amit tovább nyújtja a féktávot. Ha a motor első kereke blokkol, a jármű elveszíti stabilitását, és csak a vezető ügyességén, illetve szerencséjén múlik, hogy elesik-e, vagy sem. Tehát kivárva a megfelelő pillanatot, hirtelen guruljunk előre egy métert. Ezzel a motorot nagyon megijeszthetjük, ami adrenalin termelésre serkenti a mellékvesélyét, és már is tettünk valamit a motoros egészségéért. Köszönetet persze ne várjunk, a motoros annál sokkal butább, hogy belássa. Most az ő életét tettük hosszabbá. Aztán lehet még indokolatlanul fékezgetni előttük, vagy sávot váltani hirtelen, amikor a visszapillantó holtterébe ér a páciensünk, vagy rádudálni jó közelről. Ezt a módszert kifejezetten akkor ajánljuk, amikor a fület nem takaró bukós zsakot viselő motoroznak akarunk örömet és hosszú egészséges életet szerezni. Szóval legyenek kreatívak és ne vigyázzanak a motorosokra, ha szeretik őket. Végezetül ne feledjék, mivel a motorosok több mint 90%-a egyben autós is, legalább magukban köszönjék meg nekik, hogy ma nem az autójukat használják, több parkolóhelyet és kevesebb dugót hagyva nekünk,
autósoknak. És tegyenek valamit még ma a globális felmelegedésért, hogy a motorosoknak télen se kelljen az autójukba ülniük. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, legközelebb a gyalogosok forgalomban való igen zavaró jelenléte lesz a témám. Viszontlátásra!